Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket! A Tatai Televízió Tallózó című műsorát látják május 7-én hétfő este, az elmúlt hét eseményeiből válogatunk Önöknek. Április 30-án hétfő esti adásunkban láthatták az Eötvös József Gimnáziumban szervezett Európa Nap összefoglalóját, melynek idei vendége dr. Erb Mária egyetemi docens volt. A magyarországi gyökerekkel rendelkező hollywoodi színészekkel is foglalkoztak egy a Városházán szervezett eseményen, a Német Nemzetiségi Múzeumban pedig folytatódott a Vendégségben a Múzeumban című sorozat, melyben most Kecskét települése mutatkozott be. Tudósítottunk a Gerecse 50 teljesítményt túráról is, melyen közel 8000 nevező indult el az idei évben. A nyelvészet került az idei Európa Nap központjába. Az Eötvös József Gimnáziumban már 7 éve szervezik meg a programot, amellyel a diákokat az európai közösséghez szeretnék közelebb vinni. Az Európa Nap ötlete 2011-2012-ben született, a német munkaközösség ötlete volt, és a célunk ezzel az, hogy elsősorban diákjainknak, de mindig vendégeket is meghívunk, lehetőséget biztosítsunk arra, hogy elgondolkodjunk egy kicsit az európai lét kérdéseiről, kihívásairól. Az elmúlt években elég sok témával foglalkoztunk, ezek elsősorban gazdasági, politikai jellegűek voltak, és ezért gondoltuk, illetve gondolta a munkaközösség vezetőnk, hogy esetleg idén egy nyelvi, tehát az európai ság nyelvi aspektusával is megismerkedhetnénk. Itt a német-magyar nyelvi kölcsönhatások lett a rendezvény témája. És hát ennek ugyebár nem csak történelmi perspektívája van, hanem ugyanúgy a jelen és jövő számára is tartogat mondani valót. Az Európa Nappal kapcsolatos kérdéskörök évről évre új lehetőséget kínálnak a diákoknak, hogy több témát is feldolgozzanak. Az idén a nyelvészethez kapcsolódó prezentációkat tartottak diáktársaiknak. Az idei vendég pedig a német nyelvből átvett szavakról is beszélt előadásában. A szavak azok nagyon sok mindenről tudnak mesélni, ha jó kérdéseket teszünk föl nekik, és én azt gondolom, hogy ez a nyelvi szintjüket is tudja emelni oda-vissza. Hát itt ma ugye jövevé szavakról beszélünk, a német nyelvnek nagyon-nagyon nagy hatása volt a 20. század elejéig a magyar nyelvre, és nagyon sok olyan szó van, amiről nem is tudja az ember, hogy a német minta alapján jött létre. És vannak olyan szavak, ahol csak a jelentést vettük át, ugye, a német nyelvből, ott aztán végképp nem látszik a formán. Ebből következik, hogy az olyan szavak, mint zsebóra, vagy évkönyv, ugye a Taschenuhr, meg a Jahrbuch, arról se tudja senki, vagy a koronatanú, Kronzeuge, hogy ezek német mintára keletkezett összetételek. Hollywood magyar gyökereit kutatja a Hollywoodi Magyar Tanács. A civil szervezet a kutatási eredmények alapján jut el hazai városokba, ahol megosztják a fellelt érdekességeket. Sok helyen pedig nem csak magukról a magyar származású sztárokról, hanem az adott településhez köthető hírességekről is tartanak egy-egy előadást. Így volt ez a tatai rendezvényen is. Egy nagyon híres amerikai filmszínész, Robert Downey Jr., szép anyjai, szép apja, itt nyugszik a Kálvária út, utca 61 szám alatti zsidó temetőben. Ez egy olyan családi vonatkozás, ami alapján egyértelmű, hogy Robert Downey Jr., aki erről tud, háromszoros Golden Globe díjas színész, magyar gyökerekkel rendelkezik. És ezért jöttünk ide, elmentünk a temetőben, megtaláltuk a sírokat egyébként, a nevek fel vannak írva, és hát itt most a polgármesteri hivatal dísztermében egy kicsit erről fogunk beszélgetni, hogy mit is jelent Hollywood magyar szemmel.
tapasztaltuk már számtalan magyar településen, hogy ez egy kicsit felizgatja az embereket, ha találunk valami olyan nyomot, ami a mai magyar filmművészet és az amerikai filmművészet, a világ filmművészetébe be lehet helyezni. Az elmúlt 100 évben kb. 200 film készült itt a környéken, amelyek főleg magyar vonatkozású filmek, de mégis valahogy ezt is be kell vinni a köztudatba. Na most, ha vannak ilyen húzó nevek, mint például ez a mai, a Robert Downey Jr., aki méltán a világ egyik leghíresebb színésze ma, akkor ez nagyon jó. 5 éve csinálom ezt a megyei filmkutatást, hogy összehordjuk azt, hogy hány darab filmet forgattak itt Komárom-Esztergom megyében, és egyre több filmes érintettséggel találkozom. Nyilván először a rendezőkkel, szereplőkkel, és eljutottunk 2018-ban ahhoz, hogy a Magyar Hollywood Tanács a polgármester úr invitálására Tatára érkezett, és hát én voltam kijelölve összekötőnek egyrészt, másrészt meg nagyon-nagyon öröm volt számomra ez a találkozás, hiszen nagyon sok közös gondolatunk ért össze, többek között az is nagyon érdekes a közös gondolatokban, hogy az amerikai filmművészetnek a nagyjai között, akik létrehozták az amerikai filmipart, nagyon sok magyar színész, rendező talált otthonra, alkotásra, de ugyanígy ugye a brazil filmgyártás és az angol filmgyártás is magyarokból állt össze, nélkülünk nem lehetett volna a világ filmgyártásának a java. És hát összeértek a szálak, annál is inkább, mert ugye 1917-ben az első filmeket Komárom-Esztergom megyében itt forgatták Tatán, és az első alkotók között Dési Alfréd volt az, aki egyszerre az első évben 4 filmet is forgatott, és volt egy olyan színész a színészek között, akik aztán később Amerikában világhírűek lettek, többek között ugye Lugosi Béla volt az egyik filmes színésze itt Tatán, és Tata után pedig hamarosan következett Amerika. Ezúttal Kecskéd német nemzetiségi hagyományait ismerhette meg a tatai közönség. A vendégségben a Múzeumban című program keretében a település nemzetiségi csoportjai színes műsorral készültek a helyi érdeklődők számára. A Tatai Német Nemzetiségi Múzeum 7 éve indult sorozata népszerű a látogatók körében, ezúttal is sokan érkeztek. 2011 óta rendezzük meg itt a Német Nemzetiségi Múzeumban, a vendégségben a Múzeumban programot, amelynek célja, hogy évről évre egy település mutatkozzon be itt a múzeum falai között. A település egy időszaki kiállítást készít, ebben az időszaki kiállításban megpróbálja összegyűjteni azt a szellemi és kulturális örökséget, ami akár tárgyasult formában is megmaradt az adott település tradíciói közül, és aztán minden hónapban egy program keretében különböző kultúrcsoportok mutatkoznak be, és egy kicsit itt a múzeumban is mind a saját közösségüknek, mind pedig a tataiaknak megmutatják, hogy hogyan is őrzik ők a német kultúrájukat. Megpróbáltunk hozni önöknek nyilvánvalóan csak egy kis szeletet, ami német nemzetiségi kultúránkból. Ez nagyon nagy megtiszteltetés számunkra. Örülünk, hogy mutathatunk egy picit abból a ránk maradt tárgyi és szellemi kultúrából, amit azóta is igyekszünk őrizni és ápolni. Több generáción keresztül fogjuk ezt bemutatni, egészen az óvodás kisgyerekektől kezdve, az általános iskolások tánccal, zenével, énekkel készültek. Van egy nemzetiségi dalárdánk, amely több mint 2 évtizede működik, és egy jövőre 55 éves táncegyesületünk, aki szintén fellépést vállalt ebből az alkalomból. Ezen kívül a tájházunkból szerettünk volna még néhány részletet bemutatni, illetve iskolamúzeumunkból néhány momentumot. 2 tánccsoportot hoztunk most, tehát 40-45 gyereket, és a kicsik még nem nagyon szerepeltek máshol. Helyi fellépésünk már volt, iskolai, meg a művelődési házban, de ilyen igazi nagy szereplésük még nem, tehát ez az első, őnekik ezért nagy az izgalom. A német nemzetiségi kulturális műsor mellett persze egy kis gasztronómiai utazásra hívták a résztvevőket. Az asztalokon felsorakozott igazi sváb süteményekből mindenki kóstolhatott. Kora reggel indultak útnak a Gerecse 50 teljesítménytúra nevezői, az első rajttal 700 ember vágott neki a 30 és 50 kilométeres távoknak, kezdő és gyakorlott túrázók is voltak a résztvevők között. Nagyon vártuk ezt a túrát, tavaly 30-on indultunk, és most megpróbáljuk az 50-et, reméljük bele, hogy férünk a 12 órába.
Az elmúlt években tízezrek túrázták végig szervezetten a Gerecse erdeit, a program annyira népszerű, hogy idén már korlátozni kellett a létszámot, 8000-en állhattak rajthoz. A helyek már egy hónappal a verseny előtt beteltek. Az erdőgazdálkodóval együttműködve úgy tapasztaltuk, hogy ez az a létszám, ami mind a testmozgás szempontjából, természetjárás szempontjából ideális, mind pedig az erdőt nem terheli túl, úgyhogy egyelőre úgy néz ki, hogy a 8000 fő marad. Az útvonalak országos kék túra szakaszokat is érintettek, ezek a Gerecse nevezetességein vezették végig a versenyzőket. A szervezők ellenőrzőpontot alakítottak ki, többek közt a Kőhegyen álló turulemlékműnél, a János forrásnál és a Bai körtemplomnál is. A túrázókról 100 önkéntes gondoskodott, almával, vízzel, szükség esetén raktapasszal látták el őket. A távot nem csak felnőttek teljesítették. Mi a 10 kilométeres túrán mentünk, és láttunk ilyen nagyon szép tájakat, meg ilyen furcsán fákat, amik így, ő a törzsénél más ilyen, hogy néztek ki. Akik jó időeredményre törekedtek, futva tették meg a távot, természetesen ők értek célba elsőként. Körülbelül 8 óra volt a vége, 9 órát terveztünk, hogy jóhoz képest egész jó volt. Egyetlen egy nehezebb szakasz volt benne, egy ilyen kaptató, azon kívül egész kellemesen futható volt. Meg nyilván 30 kilométeren felül már úgy minden fáj. A 37. teljesítmény túrán fontos szerepet kapott a környezetvédelem, a célban leadott PET palackokért ajándék járt. Május 1-én kedd este tudósítottunk a Bacsó Béla lakótelep zöld területi fejlesztésével kapcsolatos lakossági fórumról, valamint arról a szakmaismereti táborról, melynek a nyár folyamán a városunk ad otthont. Egy éve hunyt el a tatai kajakkenu atya Császár Attila, a versenyzőként is sikeres sportoló emléke előtt a kajakházban tisztelegtek. Egyeztető fórumot tartott Mihő József polgármester a Magyari Zoltán Népfőiskolai Társaság képviselőivel közösen a Bacsó Béla lakótelep fejlesztésével kapcsolatban. A Népfőiskola élve a helyi támogatási lehetőségekkel tavaly jelentkezett a környezetvédelmi alap pályázati kiírására egy közösségi kert megvalósításának tervével. A jó idő beköszöntével most viszont eljött az ideje a gyakorlati megvalósításnak, így a következő lépésekről a lakosokat is tájékoztatták. Itt vagyunk a Bacsó Béla lakótelepen, amiből lakóparkot szeretnénk fejleszteni. A két szó között súlyos különbség van, az itt élők azok már régóta ezen dolgoznak, és egy igazán szép környezetet alakítottak ki. Ezt a környezet alakítást szeretnénk folytatni annak kapcsán is, hogy ugye sok éve most már a város átvette ezt a területet, és a város gondozza. Igyekeztünk a zöld felületet olyan állapotba hozni, hogy az méltó legyen, fákat ültetni, illetve a régieket úgy metszeni, hogy hosszantartóak legyenek. És van a kis területnek a szélén, a Zrínyi utca felől két olyan terület, amit kiskerteket használnak. Az itt élők ebből a kiskertes övezetből szeretnénk egy olyan közösségi kertet alakítani, ami aki most is használja őket is megtartva, de a szabad területeket pedig újabb használóknak, akár közösen használóknak is lehetőséget biztosítani, hogy kis kertészkedésre lehetőség legyen. Célunk az továbbra is az, hogy a fejlesztés következtében nyilván igyekszünk olyan erőforrásokat biztosítani, amivel szépülni fog ez a környezet, de fenntartani, rendbe rakni egyértelműen a közösségnek lesz már a felelőssége. 400 ezer forintból gazdálkodunk, ami meglehetősen csekély összegű, de igyekszünk mi magunk is önkéntes munkával azért ezt a forrást ilyen módon bővíteni. Ma is egyébként, a mai nap azért kivételes, mert már sokat beszéltünk a közösségi kertről, de alapvetően ma volt az első nap, amikor már kezdtük kialakítani azokat a területeket, illetőleg igazolni, fát vágni, amivel valóban meg fog tudni valósulni helyben ez a közösségi kert. A projekt folytatásában tervezik többek között egy gyógynövénytanösvény létrehozását kifejezetten óvodásoknak és iskolásoknak tematikus órák megtartására, valamint olyan parcellákat is kialakítanak, melyeket az idősebb korosztály is könnyebben elérhet. A Népfőiskola most egyéb pénzügyi forrásokat is keres a projekt folytatásához, melyeknek segítségével tudnák bővíteni közösségszervezési és oktatási terveiket.
Aki emlékszik még a Mesterségem címere játékra, jól tudja, hogyan kell elmutogatni egy-egy szakma jellegzetes mozdulatait. A mai fiatalok a legritkább esetben ismerik a hagyományos szakmákat, de még a modern munkakörökkel sincsenek mindig tisztában. Így a pályaválasztást könnyítheti meg az a tábor, amely 3 turnusban összesen több mint 120 gyermekkel ismerteti meg játékos formában a legkülönbözőbb szakmákat. Nekünk ezt muszáj ilyen módon és ilyen táborokkal megkísérelni, hogy az általános iskolás fiatalok számára felhívjuk a figyelmet a szakmatanulásnak a lehetőségeire, annak fontosságára, és azt, hogyha valaki ma szakmát választ, akkor egy sikeres életpályát is választ magának, nem egy lezárt utat választ a szakképzéssel, hanem a felsőoktatás irányában is nyitva áll az út, hiszen azt gondolom, hogy az új oktatási struktúrában a szakgimnáziumoknak pontosan az az egyik nagy előnye, hogy a mérnökképzésnek az előszobáját ez a fajta képzési rendszer kínálja. Aki pedig a 3 éves szakképzésben gondolkozik, azokat pedig a szakközépiskolákba várjuk, ahol szintén a 3+2-es rendszerben a szakma megszerzése után nyitva áll az út akár az érettségi megszerzésére is. Tata városa azért is állt a kezdeményezés mellé, mert szeretné, ha a fiatalok olyan szakmát választanának, amellyel itthon boldogulnak. Az a fajta hozzáállás, hogy hát majd, ha nagy lesz, eldönti, az semmire se jó. Az a jó, hogyha úgy tud dönteni nagykorában, hogy előtte a szülő, az iskola mindent, amit csak lehetett, megmutatott, volt miből választania, belekóstolhatott a dolgokba, és abból tudott választani. Hála Istennek egyre bővülő ipari területeink, a Tatai medence, sok-sok ipari vállalkozása óriási lehetőségeket nyújt, óriási az igény is. Látjuk azt, hogy munkanélküliségi mutatóban a nullához közelítünk, most már tényleg csak éppen átváltási időkben vannak munkanélküliek, illetve azok, akik nem tanultak semmit, és ezért vannak most bajba, és nekik is próbálunk segíteni, de most azokra a gyerekekről, fiatalokról van szó, akik pedig azt szeretnénk, hogy ne is érjenek bele ebbe a helyzetbe, hogy nem tudnak miből válaszolni, nem tudnak tovább lépni. A tatai tábor díjtalan, de játékos felvételin keresztül lehet jelentkezni. Részletek a Tatabányai Szakképzési Centrum honlapján. Aktív sportolói évei alatt tatai versenyzőként ült a hajóban, majd a TAC kajakkenu szakosztályvezető edzője lett. Tisztelői, volt versenyzői április 28-án evezéssel emlékeztek az egy évvel ezelőtt elhunyt Császár Attilára. A kajakház előtti emléktáblánál virágokkal és koszorúkkal rótták le tiszteletüket a kiváló sportoló és edző előtt, aki sokat tett a tatai vízi sportért. Az az igazán jó sportvezető, vagy egyáltalán vezető, aki amikor kiszáll a történetből, akkor szinte észrevétlenül megy minden tovább ugyanolyan jól. Csasi egy olyan szervező ember volt, aki szigorú, kemény ember volt, de mindig mosolyogva tudott szigorú, kemény lenni egyrészt, másrészt következetes volt, harmadrészt pedig mindig előre látott néhány lépéssel, akkor, amikor ennek a kis közösségnek az életét szervezte, és hála Istennek azok a munkatársai, akiket ő kinevelt, azok szépen veszik át ezt a feladatot és viszik tovább. Hiánya mindig meg fog maradni, és éppen ezért is nagyon-nagyon szép dolog ez a mai emlékezés. Csasi ilyen jó értelembe vett, őrült volt, aki nyitott szemmel járt kelt a világban edzőként is, és versenyzőként is, és azokat az edzésmódszereket, amiket ő tapasztalt a válogatottban, ő ezt mind hazahozta, azt a tudást, azt a versenyzői tudást, azt a hozzáállást mind hazahozta, és volt benne egy óriási akarat és egy óriási előrehaladási vágy, újítási vágy, ami jellemezte őt. A legkisebbek biztos, hogy halványan emlékeznek rá, de azok a 13-14 éves gyerekek, akiből nagyon sok van, ők még megtapasztalhatták, hogy milyen volt, amikor versenyre jött velünk, milyen volt a hozzáállása az edzésmunkához, a versenyhez, hogyan tervezte az edzéseit, milyen módszerei voltak. Bennük azért az emlékei elevenen él, egy éve hunyt el csak, úgyhogy nem feledhetik el ők sem. A megemlékezés után a résztvevők hajóba szálltak, ezzel megnyitva az idei vízi szezont.
Szerződést írtak alá a közösségi kertek létrehozásával kapcsolatban a Bacsó 66 zöld területi fejlesztés részeként május 3-án szerda délután. Adásunkban ezen a napon továbbá hírtattunk arról, hogy egy ingatlan közvetítő vállalat felmérése alapján Tata is bekerült az első 10 legélhetőbb magyarországi település közé. Dániel András író-illusztrátor volt vendége a Gyermekkönyvtár legutóbbi programjának, aki interaktív előadással készült a kicsiknek. Így festenek most a kiskertek a Bacsó Béla lakótelep mellett, egy részüket már kerítés választja el, az úthoz közelebb eső terület is kitisztítva várja leendő gondozóit. Sokan használták itt a földet korábban is gyümölcs-zöldség termesztésre. A zöld terület fejlesztési projekt célja, hogy erre még többeknek rendezett keretek közt lehetősége legyen. 40 éve művelem ezt a területet, sok építési anyagok voltak benne, minden. Én nekem bejött, mert a krumplit se vettem az zöldségesbe. Mikor a unokám hazajött az egyetemről, azt mondta, mama, még a malat se enné meg azt a krumplit, amit fönne, a menzán adtak nekünk, mert a te krumplidat azt ja, nem lehet pótolni semmivel se, szóval én nagyon szerettem. A területek az önkormányzat tulajdonában vannak, aki szerette volna, ma szerződésben rögzíthette a kert használatát. Sokan régóta használják ezeket a kerteket itt a Bacsó 66 utolsó tömbjei, tehát az Rinyi utca és a tömbök közötti területen, ami egy nagyon-nagyon jó dolog, hiszen egyrészt nem hagyták parlagon, nem hagyták rendetlenül, hanem fogták és bevonták a háztartásba, és egy kis házi konyhát hoztak létre itt mindenki, egy kis pihenőhelyet, vagy egy kis kikapcsolódási helyet, egy kis szabadidő eltöltési helyet. Most azt szeretnénk, hogy ez így folytatódjon, és azok, akik nem akarnak egy egész nagy kertet gondozni, nekik csinálnánk egy úgynevezett közösségi kertet, Magyari Zoltán Népfőiskolai Társasággal közösen, és ebben a közösségi kertben mindenki vállalhat egy kis parcellát, egy kis darabkát, és neki akkor ott a kis retek, a saláta, a hagyma, éppen annyi, amennyi neki kell, azt ott meg tud termelni. Aki pedig szeretné tovább művelni a régóta használt kis kertjét, neki pedig ezt legalizáljuk, ezt szerződésbe foglaljuk, és egy jelképes összeg ér, ami összeget évente ide-vissza is fordítunk, és abból segítünk a folyamatosan a rendberakáshoz és rendtartáshoz. Ezért a kis szerződéssel egy ilyen közös munkát tovább tudunk folytatni. Jó érzés az, hogy azok, akik panelben laknak, közösségben élnek, társasházban laknak, is vágyódnak arra, hogy legyen itt közelbe egy kicsi kertjük. Hát most ennek a stílusát, a jövőbeni használhatóságát kell tovább faragnunk és tovább javítanunk. Budapest, Eger, Veszprém és Szekszárd mellett Tata is szerepel a legélhetőbb városok listáján egy 2018-as felmérés alapján. A felmérésben a 20 000 főnél népesebb városokat vették sorra, és vizsgálták azok életminőség szempontjából lényeges mutatóit, így az egészségügyi ellátásra, az oktatási és munkahelyi lehetőségekre vonatkozó statisztikai adatokat. Egy nagyon régi városról van szó, amelyiknek a hagyományai, a természeti öröksége, a Jóistentől kapott természeti öröksége, az épített öröksége, a szellemi öröksége nagyon-nagyon meghatározó a mai életünkre vonatkozóan is. Én azt gondolom, hogy ebben bőven része van ennek, hiszen akár az oktatást vesszük, amelyik a piarista atyákon keresztül 250 évvel ezelőtt jöttek Tatára, piaristák sajnos ma már ugyan nincsenek itt, de mégiscsak nagyon meghatározóak voltak. De akár a mindhárom egyházközségünket is mondhatom, tehát egy hívő közösség is erősíti a mi városunkat. Az oktatásban, mind a szakképzésben, akár ipari, akár mezőgazdasági szakképzést említem, akár két gimnáziumunk is van. Az alsóbb iskolák is nagyon komolyan felszerettek, a sportiskolánk az országos sorrendben évente az első 10-ben szerepel a diákolimpiai pontszámok alapján. Az óvodai, bölcsődei ellátásunk is azt mondhatjuk, hogy teljesen rendben van, és nem csak infrastruktúrálisan, hanem a humán erő szempontjából is egy nagyon-nagyon jól felszerelt intézményhálózat áll rendelkezésre.
hála a pályázati lehetőségnek 21 új pályázatot nyert a városunk, és ezt tettük az előző ciklusban is. Nagyon sok minden épült föl a városban, nem csak az ökoturisztikai központunk, vagy a Fényesen a tanösvény, hanem megújultak az intézményeink, ahogy az előbb is említettem, az iskoláink is, az óvodáink is teljesen infrastruktúrájában megújult, egy új sportcsarnokot tudtunk építeni, új futballpálya épült a városban. A sporttal kapcsolatban egyébként, ami azt gondolom megint csak az élhetőségnek az egyik komoly mutatója, azt tartjuk, hogy a tatai gyerekek mindegyike iskola után vagy sportoljon, vagy valamilyen művészetet tanuljon. Két művészeti iskolája van a városnak, most hozzuk létre a harmadik művészeti intézményünket. Nagyon fontosnak tartjuk a gyermekbarát gondolkodásmódot, azt, hogy minden döntést úgy hozzon meg a város, hogy előtte megnézzük, hogy ez a gyerekeink szempontjából mit jelenthet a jövő számára, de a mostani családok számára is a családbarátság is így legyen benne a közös gondolkodásunkban. Alomtalanítás miatt különösen leterhelt a szemetes konténerek környezete a Kazincbarcikai utcában, hogy a városképet a jövőben ne rontsák a tárolók, a környezetvédelmi alapra most is lehet pályázni. A hulladékgyűjtő tárolására szolgáló helyiség kiépítésére vagy átépítésére jelentkezhetnek a lakótelepi társasházak, erre 1.500.000 forint áll rendelkezésre. A közterületeken elhelyezett hulladéktárolókat nem minden társasháznak, általában 90%-ban nem tudják bent megoldani a saját telkükön vagy területükön belül. Ezt a környezetet szeretnénk egy kicsit rendezettebbé tenni, egy ilyen lezárhatóvá, egy ilyen elhatároló paravánnal lehet kiegészíteni, illetve úgymond feldíszíteni ezeket a tárolókat. A tavalyi pályázatokból, amiket nyertek, azoknak a kiépítése folyamatban van, és így reméljük egy egységesebb utcakép, illetve egy egységesebb városkép kerül majd kialakításra. Ezen kívül még két másik területen is pályázati lehetőséget hirdetett az önkormányzat. Összesen 4 millió forintunk van, ebből 3 pályázatot írtunk ki, illetve van még egy kis tartalék, de a 2 millió forint van ugye a civil és intézményi pályázatra, ugye erre várjuk egyéni vállalkozóknak, illetve különböző szervezeteknek a jelentkezését is, illetve a média pályázatra, illetve a hulladéktárolók környezetének a kialakítására is várjuk a pályázatokat. Az elmúlt évek hagyományaihoz hasonlóan az utolsó pillanatban fogja beadni az összes civil szervezet, illetve nem mondom, hogy társaságkezelők, ismerők azért már többen beadták, de civil szervezet még egyetlen egy nem érkezett, és jövő hétfőig nagyon sok fog még beérkezni. Ez a tapasztalat, remélem most is így lesz, úgyhogy még arra buzdítanék mindenkit, hogy az utolsó gondolatait is szedje össze, és a környezetvédelmi alap pályázatokra adják be még most jövő héten, május 7-én 4 óráig van lehetőségük benyújtani a pályázatukat, mert ebben a hónapban fogja tárgyalni a bizottság, és szeretnénk azért is májusra már viszonylag időben kiírtuk, májusra már el is bíráljuk, hogy mindenkinek legyen ideje a nyári programokat úgy tervezni, hogy akkor már nyert vagy nem nyert, mennyit nyert a pályázata. 3 középiskola mintegy 200 tanulója vett részt a közös városi ballagási ünnepségen, és május 3-án csütörtökön tartotta a Jávorka iskola a hagyományos traktoros ballagását, melyen most 20-nál is több jármű vett részt. Megszépülnek Tata közterei, folyamatosan ültetik ki a virágokat a parkokba, terekre a városgazda munkatársai. A tapasztalatok szerint azonban sok helyen pótolni kell a növényeket, több lopás is történt. Az élet tűzének szimbolikus átadására is sor került a mai városi ballagáson. Az ünnepélyes rendezvényen 3 középiskolának a végzős diákjait köszöntötték a város szívében, ahol jó kívánságokkal, áldásokkal engedték a nagybetűs életbe a Tatai Református Gimnázium, a Bláti Otto iskola, illetve a Jávorka Sándor iskola tanulóit. Hát ez az ötlet tulajdonképpen nem is annyira új keletű. Legfőjebb nem fogalmazta meg senki városunkban ezt a lehetőséget, hiszen hagyománya van nagyon sok, úgymond középiskolákkal rendelkező városoknak, hogy az érdemes megcsinálni, hogy a gyerekektől elbúcsúzzanak. Hiszen sok középiskola van, sokat adnak a gyerekek a városnak,
és hát így úgymond egy kicsit illő a városnak is elbúcsúztatni a diákságot. Megköszönni a város a gyerekeknek a itt létét, a közreműködését, az, hogy a várost választották színhelyül a középiskolás tanulmányának és tulajdonképpen az életbe való kirepülésnek, és hát az jelképét ennek a ballagásnak egy tűzet jelöltünk meg, az élet tűzét, ami bennünk hordozódik, és a felnőttek átadják jelképesen a város, átadja a diákságnak ezt az élet tűzét, hogy lobogjon tovább és vigyék vissza a családjukba, az életükbe, a jövőbe. A város életében azonban fontos szerepet játszik, hogy a középiskolát elvégzett diákok tatán tervezzék tovább a jövőjüket, esetleg itt folytassák a tanulmányaikat is. Fontos nekünk, hogy minden tatai fiatalt valamilyen szállal Tatához visszakössük. És azok is fontosak, vagy azokra is gondolunk, akik nem tatai születésűek, nem itt élnek, de itt élnek a környékünkön, vagy a kistérségünkben, vagy a megyében. És nekik is azt szeretnénk, hogy Tata egy olyan emlék maradjon, amiben bízhatnak, hogy bármikor az életük újrakezdéséhez, az életük továbblépéséhez, az életük alakításában fontos szerepet játszon. Ezért egy ilyen alkalom, mint ez a mai, ez a városi ballagásnak hívott kis ünnepségünk, ez jó lenne, hogyha egy olyan hagyománnyal nőhetné ki magát, hogy a Tatán végzett diákoknak egy olyan színfoltja legyen ez a ballagás, amire ők is jó szívvel emlékeznek vissza, de ami egy fordulópontot jelent az életben. Nem búcsúzunk tőlük, hanem inkább most átnyújtjuk a visszavárlak meghívót. Dudaszótól volt hangos ma délelőtt a Jávorka iskola, a hagyományos traktoros ballagáshoz készülöttek a tanulók, az intézmény saját járműveit és a családi gazdaságokból cégektől erre az alkalomra kölcsönkapott gépeket is feldíszítették. Többen eljöttünk úgy, hogy a traktorokat átalakítottuk kicsit úgy, hogy fő tudjuk fújni a lufikat, hogy szájjal ne kelljen annyit fújkodnunk, és egy-két ügyeskező lány kreppapírból csinált ilyen csíkokat a traktorok oldalára, és hát szedtünk még ilyen virágokat, kis díszes faágakat, és ezekkel próbáltuk minél szebbé tenni őket. Országszerte nagy hagyománya van ennek, és úgy gondoltuk, hogy ha már úgyis mezőgazdasági iskolába járunk, akkor itt is alapítsunk egy hagyományt, és hát ez most már a harmadik alkalom, de egyre színesebb, egyre nagyobb, és hát jó lenne, ha minden évről egyre nagyobb lenne. De egyébként melyik területen tanulsz, illetve merre lesz a tovaút? Hát én mezőgazdasági technikusként végzek most, és utána otthoni családi gazdaságunkba szeretném tovább vinni. A látványos menet az iskolából indulva a Kossuth térre tartott, ahol a diákok köszönetet mondtak a városnak a tanulmányaik során nyújtott segítségért. A hála jelképeként egy saját sütésű hatalmas kenyeret adtak át a polgármesternek a traktoros ballagók, mielőtt folytatták útjukat. A Tatán még fiatalnak számító kezdeményezéshez rekordszámú diák és jármű csatlakozott idén. Az idei évben 23 darab traktort sikerült összehoznunk a diákokkal. Már a harmadik év, amikor traktoros ballagást szervezünk, a nagy ballagás előtti napon. Egy picit talán felszabadultabb, mint egy rendes ballagás. És hát ahogyan mondtam, ez már a harmadik alkalom, és minden egyes alkalommal egyre több traktorral tudunk megjelenni. Remélem, hogy a tataiak is nagyon fogják várni, egyre nagyobb hírverést próbáltunk szervezni ennek a kis eseménynek. Megjelent a Facebookon, megjelent Tataváros honlapján, tehát nagyon sok helyen tudták nyomon kísérni, hogy mikor és pontosan hol lesz a menet. És szóltunk iskoláknak, óvodáknak, reméljük, hogy kijönnek, tapsolnak, hiszen egy ekkora jármű, ez mindenkinek csoda, nem csak nekünk. Körülbelül 90 végzős tanulónk van, de nyilván nem lesz mindenki most itt velünk. Vannak, akik még mindig dolgoznak, de körülbelül egy olyan 70 tanuló kíséri az utunkat. A végzősök számára a mai nap még a vidámságé volt. Az intézmény hivatalos ballagási ünnepségét holnap késő délután tartják.
Az üvegházban és az udvaron is százával sorakoznak a virágok a Városgazda telephelyén, hamarosan ezek is Tata tereit díszítik, a különleges megoldások pedig már a Vízzene Virág Fesztiválra készülnek. Apró palántaként érkeztek a növények a KFT-hez, a tavalyi év eleje óta dolgoztak a szakemberek, hogy mostanra szépek és életerősek legyenek. Februárban megjönnek a kis dugványok, azokat az asszonyok ültetik, de hát elő kell készíteni földkeverést, beszerezni a tőzeget, a tápanyagot, amit belekeverünk a földbe, eleve az üvegház fűtése is rengeteg energiát emészt fel, és akkor hosszú hetekig az asszonyok ültetik a kis palántákat, utána ezeket gondozni kell, szétrakni, szellőztetni, a fűtésre odafigyelni, és hát akkor utána kezdődik még, hogy előkészíteni kinn a városban az ágyásokat. A Kodály téren ma is dolgoztak a cég munkatársai, a különböző helyszínekre nagy gonddal válogatják a virágokat annak érdekében, hogy tartósan a terület díszei legyenek. Először az árnyékosabb helyekre, azokra a részekre ültettünk, ahol van automata öntözőrendszer, hogy ugye meg is maradjanak a virágok. Begóniát szoktunk ültetni az árnyékosabb részekre, ezeket már megcsináltuk múlt héten az Erzsébet téren, az első világháborús emlékműnél, és ott a parkosított részeken, ahol tényleg árnyékban vannak a növények, nem igényelnek annyi locsolást, és akkor szépen most hát haladunk. Kodály teret elkezdtük beültetni, és akkor szépen haladunk egymás után, majd Kossuth téren is párhuzamosan folynak az ültetések. Ugyan a haranglábnál ezen a részen már ültettek egyszer, ma több növény is hiányzott a sorból, de nem csak a virágokat, kis cserjéket sújtják a lopások, van, ahonnan fák tűntek el, helyüket most is még gödrök jelzik a lovarda előtti területen. A 8 darab tiszafából mind a 8-at elvitte valaki a hosszú hétvégén, hát sajnos a virágokból mindig tűnik el, illetve a harangláb környékén is elkezdtük rendezni ugye a területet, az elég látványos volt, mert nagyon sok előregedett fenyőfélét ki kellett szednünk, ültettünk helyett ugye fákat, cserjéket még fogunk kisültetni, de ott is például már van olyan növény, aminek a több mint egy harmadát elvitték. Főként a tiszafák, de az eltűnt virágok, cserjék összértéke is jelentős, pótlásuk fáradtságos munka, hiszen mindössze 10 asszony dolgozik nap mint nap az ültetésen és a növények gondozásán. Május 4-én pénteken három tatai középiskola ballagási ünnepségéről is tudósítottunk. A református gimnáziumban a hagyományok szerint a program a református templomban szervezett ünnepi istentisztelettel ért véget. A Jávorka iskolától mezőgazdasági és élelmiszeripari szakemberek búcsúztak, a Bláthy Ottó szakiskola kapuján pedig 118 érettségit és 150 szakmai vizsgát tevő fiatal lépett ki diákként most utoljára. Egymásba karolva, egy szál fehér rózsával a kezükben tették meg a református gimnázium végzős tanulói az iskola és a templom közötti utat. Három osztály, 76 diákja intett ma végső búcsút a gimnazista éveknek. Rengeteg mindent kaptunk az iskolától, és egy nagyon összetartó kis csapattá kovácsolódtunk, és én nagyon szeretettel gondolok vissza az elmúlt 4 évre és az ezen falak között töltött időre. Ugyanis úgy gondolom, hogy mikor azt mondták 9-ben, hogy a gimnazista évek nagyon meghatározóak lesznek, talán nem hittük el. De így most már tényleg az érettségi küszöbén állva azt mondhatom, hogy jobb helyen nem tölthettük volna ezt az elmúlt időszakot. Amit tudtunk, már megtanultunk, és én úgy érzem, hogy felkészültünk, és nagy reményekkel állunk a jövő hét elé. Úgyhogy reméljük, hogy minden úgy sikerül, ahogy ezt elterveztük, és jó alapokat kaptunk itt, úgyhogy én úgy gondolom, hogy nem kell tartani egyikünknek sem. Mint minden jelentős eseményt, a ballagást is istentisztelettel kötötték össze az iskolában, miután a végzősök is elfoglalták helyüket a sorok közt, az igehirdetés vette kezdetét, melyben a fiatalok az előttük álló próbatételekhez is kaptak tanácsot. Az elválás persze nem csak nekik, a pedagógusoknak sem könnyű. Az az igazság, hogy a 4 év alatt egy picit a sajátjainká válnak ezek a gyermekek. A középiskolai tanárság az egy furcsa dolog. Ide jönnek édes kisgyermekként, 14 évesként, aztán itt tombolják ki magukat, itt élik meg a kamaszkori lázadásukat, és amikor felnőtt, ifjú hölgyek, urak lesznek, amikor már olyan jó érzés velük beszélgetni, komolyan lehet velük beszélni az élet dolgairól, akkor meg el kell válnunk.
tőlük, picit mindig megkönnyezzük mi is. Nincs szégyenkezni valónk a tanulást, a tudás átadást illetően. Nekem azért egy picit van egy fontosabb dolog ennél. Egy iskolában nem csak a tudás átadás, hanem a nevelés, a jellemformálás is fontos. Erről is akarok beszélni nekik majd a búcsúbeszédben. És remélem, hogy a nevelésük, a jellemformálásuk területén is elérünk olyan eredményt, mint a tudás átadás területén. Megható pillanatok, néhol könnyes a búcsú, mérföldkőhöz érkeztek a Bláthy iskola diákja is a mai napon, mintegy 270 tanuló lépett a nagybetűs életbe. Egy osztályon belül különböző képzéseken vettek részt az elmúlt esztendőkben a fiatalok, mégis összetartó közösséggé lettek mostanra. Én idegenvezetőn szakon voltam, és tovább szeretnék majd tanulni. Turizmus vendéglátás szakon, mert az kapcsolódik hozzá. Amikor összevonták az osztályunkat, akkor kovácsolódtunk igazán össze, és úgy érzem, hogy egy olyan osztályt kaptam, akik tökéletes voltak. Szomorúak vagyunk, hogy elbúcsúzunk, ugyanakkor reméljük, hogy még találkozni fogunk, és akik maradnak itt tovább szakmán, azok ugye összetartanak még inkább, mert valószínű következő évben is szeretnének egy osztály lenni. Az osztályunkban idegenvezetők, kozmetikusok és autószerelők tanulnak, összesen 32-en vagyunk, 32-en is indultunk, remélem, hogy és bízom benne, hogy mindenki le is fog tudni érettségizni szépen az idén. Az osztályunk azt gondolom, hogy nagyon jó csapattá formálódott az elmúlt 4 év alatt. Nagyon nehéz elengedni őket, főleg ezért, mert tényleg azt gondolom, hogy jó kis közösség volt. Nagyon könnyű volt velük dolgozni, könnyen lehetett őket motiválni. És bízom benne, úgy tűnik, hogy azért elég sokan maradnak közülük tovább szakmát tanulni, hogy a továbbiakban is ugyanígy fogják az iskolánkat segíteni. És én úgy érzem, hogy ők is jól érezték magukat itt a 4 év alatt. A pedagógusok bíznak abban, hogy az iskola által képviselt értékeket át tudták adni tanulóiknak, és kellőképp felkészültek arra, ami ezután következik. A kitartó munkát, azt mindenképpen szerintem az értékeket, tehát hogy nem csak a pénz számít, hanem tényleg az, hogy szorgalmas munkával jól érezze magát a munkahelyén, közösséget formáltak, tehát tegnap volt például a szerenádunk, itt megvendégeltük a diákokat, nagyon élvezték, tehát közösen tanárok, diákok kint az udvaron együtt ünnepeltünk, úgyhogy ez is nagyon jól sikerült, előtte már a városi ballagáson is részt vettek a diákok, úgyhogy már így készülnek lélekben, de azért valaki még tegnap is pityergett a szerenádkor, aki úgy tudja, hogy esetleg elmegy, viszont nagyon sokan itt maradnak, ugye ők még szakmát tanulnak, aki pedig most szakmából fog vizsgázni, az pedig utána még itt marad érettségizni, úgyhogy nem válunk meg teljesen tőlük még. A traktoros majd a városi ballagás után iskolájukból is elbúcsúzott ma délután az a 90 diák, akik a Jávorka Sándor mezőgazdasági és élelmiszeripari szakgimnázium, szakközépiskola és kollégiumban töltötték középiskolai éveit. Az ünnepség előtt egy utolsó osztályfőnöki órán vettek részt a ballagó diákok. Kettős érzés dúl az emberben. Egyrészt örülök, hogy a 4 év alatt az én kezem nyoma is a gyerekeken meglátszik. Másrészt viszont szomorú az ember, mert mégiscsak most találkozunk így utoljára, illetve hát az érettségi vizsgán. Az én osztályomban a többség, 80% itt marad a jövő évi technikus képzésen, néhányan főiskolán folytatják, illetve 3 tanulóm más iskola technikusi osztályába fogja folytatni jövőre. Ez mindig nehéz egy osztályfőnöknek, bár ez az osztály csak 2 évig tartozott hozzám, mert ez az első olyan végzős évfolyam, akik szakmunkás bizonyítványt szereztek, és utána 2 év alatt készültek fel az érettségi vizsgára, ami ugye majd hétfőn kezdődik, és reméljük eredményes lesz. Alapvetően más volt, mert csak az érettségi tárgyakra és 1-2 kiegészítő tantárgyra koncentráltak, és nagyon magas óraszámba. Tehát gyakorlatilag minden nap volt matematika óra, nyelvóra, és a történelem, magyar, az is elég gyakori volt.
Mindenkinek van már szakmája, van, aki szeretne a szakmájába elhelyezkedni, és így, hogyha érettségie lesz, akkor vezető beosztásra számíthat, és néhányan a továbbtanulást is fontolgatják. Csodás volt. Tényleg nagyon jó volt ez a 4 év, összeforrt az osztály is, rengeteg közös programunk volt, nem mindig értettünk egyet, de általában igen. Izgalmas volt, mikor szakmai napokon nem voltunk a laborba, de például a mezőgazdászok, amit elmondtak, az se lehetett rossz, mondjuk a fűnyírást azt kihagytam volna, de teljesen jó volt az is, úgyhogy igazából örülök, hogy ide jártam. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, május 7-én szerda este a Tatai Televízió Tollózó című műsorát látták. Műsorunk legközelebb jövő hét hétfőn jelentkezik, de addig is kövessék figyelemmel napi híradónkat. Én szép estét kívánok, viszontlátásra!